Gsida kóborénekek Kóborlok a földön és szeretek. Falvakat hagytam el, szalonnát tettem ebédre Úska tarisznyából, csobogó vizek partján éjszakáztam. Itt még tart az erdő, nagy koronája már petyes a sárga és vörös levelektől nyulakiramodnak át bokortól bokorig. Itt még tart az erdő, áhítat van, és lombillattal kevert esőszag. Rosdás megkopott bádo Krisztus előtt gondolok sok régi költőre, akiket már senki sem olvas, senki sem ismer. Arább kicsi ház, piros a födele. Ember lakik benne, talán az erdész, bizonyára asszony, a gyermeke is van. Udvarán visít a gépfűrész, és mint nagy vadállat bőgve a halott bükkök száraz csontjait. Mint lehetne megmagyarázni, hogy hiszek? Csak megáradón tudom kicsordítani magamból a misztérium szelít borzongását, a feltámadás tavaszi mámorát, az egyetlen útra sugárzó fényt. Ez annyit jelent, hogy előttem jár a tűzoszlop pusztán. Ez annyit jelent, hogy erős vagyok, és nem fogok meghalni soha. Ez annyit jelent, hogy dalolva böjtölök, és úgy szeretek mindenkit, mint az Isten. S kosárral hordom a szíveket áldott két vállamon, az örök mosolygás lábai elé. Testvérek, nem kárhozik el senki. Ezt az országot hiába keresitek a ti világotok alatt, vagy felett, mellette, vagy akár benne is. Magam is véletlenül jutottam ide. Kószállás közben. Aranykürtök búgása, öles lángok zúgása között. Nem tudom leírni, elmondani, milyen. E fehérség mellett sárga a ti havatok. A kéknek mély tüze van. Mellette szürke legszebb májusi egetek is. A jóságról, békéről nem csak beszélni lehet, meg lehet őket fogni, símogatni. A tengernek nincs neve, semminek sincs neve, mindennek könnyűség a lelke. A lábam, a kezem könnyű, egyszerű a szívem. Ébren alszom, aranyos láng a hajam, Lobog, lobog. Néha látlak téged is, másokat is, de ti nem láttok engem. Hangomat nem halljátok, csókoló számat nem érzitek. Eltűntök mély fekete szakadékok alján és én csodálkozó homályos szemmel ülök le az ásító mélység partjain és hosszú, hosszú sejemcérnán, utánatok lengetem a csillagokat. Áldott legyen a szahara homokján lépkedő, gondolataiba merült bölcs muzulmán, áldott legyen mindenki, aki lassan jár és nem jajgat. Jaj, sietnem kell. Jaj, tanulnom és gyűjtenem és rohannom és építenem kell. Mert rohan az idő, elfogy az élet. Áldjon meg az Isten mindenkit, aki ráér. Ők lopják szívünkbe a mosolyt és a nyugalmat. Ők bontják ki felettünk, mint hűvös sátrat, a határtalan idő nyújtózkodó Derűs tudatát!